Sziasztok, kedves ókori Egyiptom iránt érdeklődők! Köszöntelek benneteket a Maatkara weboldal YouTube csatornáján. Ebben a videóban Nekbet istennőt fogom bemutatni nektek. Fontos megjegyezni, hogy Nekbet és Uadjet szervesen összetartozó istennők, és ezért többször lesz utalás az előző videóra, olyan diákat és képeket is fogtok látni, ami már abban szerepelt. Nekbet az ősi Nekeb városának, a harmadik felső egyiptomi nomosz fővárosának istennője. Nevének jelentése a Nehebi. Felső Egyiptom jelképe és védelmezője. Láthatjátok nevének írását, a hieroglifák a JSS programmal készültek, a videóban, ahol nem az én fotóm szerepel, ott feltüntettem a forrást. Nekeb városával átellenben volt a Nílus nyugati partján Nekem, ahol az istennőt szintén tisztelték. Az istennő szinte állandó jelzője a Hedjet Nekem, azaz a Hierakonpoliszi fehér. Nekem régiójához köthető az az uralkodó család, amelyik először egyesítette a két országot. Talán ezért választották Felső Egyiptom szimbólumának Nekbetet. A fotót Abidoszban, első széti templomában fényképeztem, amit láttok a dián. Legfelül látható a keselyű alakú Nekbet. Mutatom is. Hát remélem eltűnik innen az a... megvan. Tehát itt látható. Amit az uralkodót védelmezi. Nagyon érdekes, hogy a fehér koronás alakhoz gyakorlatilag két név tartozik. Eredetileg első széti nevét és alakját vésték ki magas relief technikával. Itt látható első szétinek a kartosai. A magas relief technika az, amikor a szöveg és az alak kiemelkedik, és a hátteret vésik ki. Második Ramszesz kartusai pedig, itt a koronától jobbra, később kerültek oda, és ezeket mély relief technikával készítették el, vagyis a jeleket bevésték. Sajnos megint angol térképet használok, a Wikipédiáról ezúttal Katette térképét választottam. Nekeb, vagyis Elkab Felső Egyiptomban található. Láthatjátok, Felső Egyiptom és Nekeb. Azért van Felső Egyiptom délen, mert a folyó folyás iránya ellentétes az általunk megszokottól. A Duna és a Tisza északról délre halad a tenger felé, ezzel szemben a Nílus, a Fehér és a Kék Nílus egyesülésétől nevezik így, délről észak felé folyik. Afrika belsejéből indulva a Földközi tengerbe ömlik. Jól látható, hogy milyen közel van Nekem, vagyis Hierakonpolis városa. Itt. Jobbra látható az ókori Egyiptom és Núbia egy része. Itt csak a távolság érzékeltetéseképpen bejelöltem kék háromszöggel Bútó városát, Uadjet kultuszközpontját. Itt van, per Uadjet, vagyis Bútó. És ez pedig Nekeb, vagyis a modern Elkab. Ezt a diát már az Uadjetről szóló videóban láthattátok, de most is aktuális. Nekbet Felső Egyiptom jelképe. Az országrészekhez és így az istennőkhöz korona és címernövény is társult. Nekbet és Uadjet a dinasztikus kor kezdetétől a királyhoz, a királysághoz kapcsolódó istennők. Valószínűleg már a történelmi idők kezdetét megelőzően is tiszteletben részesültek. Elképzelhető, hogy eredetileg mindkettőjükben anyaistennőt láttak kultuszhelyeiken élő emberek. Az államalapítás idején Nekbet és Uadjet a király védelmezőjévé és isteni anyjává váltak. Nekbet alapvetően keselyű alakú istennő. Nézzük most meg, hogy mely állatok, illetve keselyük kölcsönzik az alakjukat az istennőnek. Az egyikük a füles keselyű, tollazatok uralkodó színe fakó szürkésbarna, a szárnyak és a kormánytollak sötétebbek. A szem sötétbarna, a csőr szaruszínű, a láb világos oromszürke, a csupasz nyakrész szürke, a szintén csupasz pofa viola színű. A hím az kb. 1 méter hosszú, kiterjesztett szárnymérete 2,7-2,8 méter, a tojó viszont még ennél is nagyobb.
füles keselyű Felső Egyiptomtól kezdve egész Afrikában honos, nevét a nyaka két oldalán lévő bőrlebenyekről kapta. A viszonylag nyílt területeket kedveli, amit nagy magasságból jól belát. Tápláléka dögökből és hulladékból áll. Erős kampós csőrével át tudja szakítani a vastagabb bőrt is, így akaratlanul is segít a kisebb dögevőknek. Lapos tetejű fákon fészkel, és általában egyetlen tojást rak. A fészek elhelyezkedéséből adódóan a fióka állandóan ki van téve a napsütésnek, ezért a szülei szárnyaikkal árnyékolják. Mások azon a véleményen vannak, hogy a fakókeselyű szolgált mintájául Nekbet alakjához. A füles keselyűhöz hasonlóan ez is egy nagyméretű dögevő. Tollazata világos, jellegzetességei a fehér fej, nyak és gallér, a rövid farok, a világos színű szárny és a sötét repülőtollak. Fejét és nyakát szürkés krémszínű pehelytollak borítják, a lábak szürkék, csőre kékes-szürke. Elterjedési területe nagy, a legmagasabb hegységek és a sűrű erdők kivételével Közép-Ázsiától és India északi részétől kezdve a Közel-Keleten át a Földközi tenger medencéjéig találkozhatunk vele. A középhegységi, melegebb éghajlatú régiókat kedveli. Testhossza 95-105 cm, szárnyfesztávolsága 240-280 cm között mozog. Testtömege 6-11 kg között van. A faj kisebb kolóniákban él, és egész életében monogám. Fészkét fára vagy sziklapárkányra építi, és körülötte teritoriumot tart fenn, ahová a költőpáron kívül más keselyű nem hatolhat be. Szárnyverdesés nélkül keringve repül a felszálló légáramlatokat kihasználva, így kutat az elhullott állattetemek után. Erős csőrével a legellenállóbb szöveteket is képes feltépni, a dögöknek kizárólag a csontjait nem tudja elfogyasztani. Most szeretnék kitérni a keselyűkhöz tartozó képzetekhez, mert ezek szerepet játszanak Nekbet alakjában. A keselyüknél a hím és a nőstény madarak között nincs jellegzetes különbség, és a fiókák felnevelésében mindkét madár részt vesz. Talán ez az oka annak, hogy az ókori egyiptomiak úgy gondolták, hogy csak nősténykeselyük léteznek. Több görög szerző, például Plutarkosz is beszámol az egyiptomiak eme elképzeléséről, és azzal egészíti ki ezt, hogy úgy tartották, a madár a keleti széltől fogam meg. Talán a gondolat, hogy minden keselyű nőstény vezetett ahhoz, hogy a madarat az egyiptomiak az anyassággal azonosították. A keselyű hieroglifa olvasata met vagy mut, az ókori egyiptomiak az anyaszó írására használták. A képen látható keselyű amulett a korona alapján elképzelhető, hogy Nekbetet ábrázolja. Az álló keselyűt formázó amulettek már az Óbirodalomban megtalálhatóak, főleg elefántcsontból, csontból, bronzból és fajanszból készültek. Később szárnyait kiterjesztő formában is készítették, például úgy, mint ahogy a képen látható darab. Dögevőként nyilvánvaló lenne, hogy a keselyüket a halállal kapcsolják össze. Az egyiptomiak elképzelése szerint a túlvilági újjászületéshez szükség volt a holttest éppen tartására. Így tehát a madár veszélyt, fenyegetést jelentett. De ha belegondolunk, Anubis, Oziris balzsamozója is sakál alakú. Ez az állat is szintén veszélyes a múmiára. Az egyiptomiak, ahogy a sakál esetében, úgy a keselyű esetében is a fenyegetéstől várták a védelmet a halott számára. Ezért jelentek meg a keselyű amulettek, és a 18. dinasztia idején a koporsókon a keselyű ábrázolások. Egyesek kutatók úgy vélik, hogy már a 17. dinasztiára jellemző risi koporsókon megfigyelhető szárnyak és keselyű szárnyak. Az egyiptomiak halottak lenni szava egyébként szintén mut vagy met hangértékkel bír. Elképzelhető, hogy az ókori egyiptomiak Nekbetben anyaistennőt láttak, aki életet ad és elvesz. Egy másik tulajdonsága is jó védelmezővé tette a madarat az ókori egyiptomiak szemében. Ez pedig magas, szárnyverdesés nélküli körkörös repülése, mely azt sugallja, hogy megfigyeli a környezetét, és ezáltal képes időben észrevenni a veszélyt. A keselyük bizonyíthatóan a legmagasabban repülő madarak, olyannyira, hogy sajnos több repülőszerencsétlenséget is okozott a repülőgéppel ütköző keselyű. Fontos védelmező szimbólumnak tartották a keselyű szárnyait,
Ahogy említettem, ezzel árnyékolja és védelmezi a fiókáját. Az ókori egyiptomiak a madarakat az éghez kötötték, ezért az sem zárható ki, hogy Nekbetben eredetileg égistennőt tiszteltek. Kozmikus aspektusa később is megmutatkozik, olykor az égórnőjének nevezik, és van, amikor a Holddal és Ré jobb szemével azonosítják. Egyike annak a 4 istennőnek, akik az égtájakat személyesítik meg. Nekbet dél, Uadjet észak, Szakmet nyugat és Neret kelet. Ebbe a videóba is betettem az idővonalat, hogy könnyebb legyen az egyes korszakokat elhelyezni az időben. A király felett védelmezőn lebegő keselyű legkorábbi ismert ábrázolása szintén a történelmi idők kezdetéhez visz vissza minket. Neken templom körzetében került elő Narmel egy dekorált buzogányfeje, amely napjainkban az Asmoleon Múzeumban van. Narmel fáraó egy lépcsős emelvény tetején lévő szentében trónon ül. Foglyokat vezetnek elé. A kép bal oldalán látható, hogy a szentély felett egy szárnyait kiterjesztő keselyű lebeg. Az uralkodó alsó Egyiptom vörös koronáját viseli. Egy botot tart és hosszú köpenybe van burkolva. Az építménytől balra van Narmel szerekbe írt neve, alul a zsákmányt sorolják fel. 400 000 szarvasmarha, 1.422.000 kecske és 120 000 fogoly. Itt van a képnek a bal oldalán a keselyű, itt lebeg a szentély felett. Itt van a szerekbe írt neve az uralkodónak, és ez pedig ez a rész, ahogy a foglyokat vezetik elé, itt vannak a zsákmány az állatok és a zsákmánynak a felsorolása. Narmel az államegyesítéskor vagy közvetlenül azt megelőzően volt Egyiptom uralkodója. Van, aki szerint ő egyesítette Felső és Alsó Egyiptomot, és van, aki úgy véli, hogy ezt fia, Hur-aha Ménész vagy fejezte be. Nem egységes az álláspont arról, hogy valójában mit is örökítettek meg a buzogányfejen. Van, aki szerint a szedünnepet, van, aki szerint pedig esküvőt látunk. Itt van a hordozható baldahin alatt egy alak, és úgy gondolják, hogy esetleg ez egy hercegnő, akit feleségül vesz a fáraó. Narmel palettája közeléből került elő Hassehem, a második dinasztia uralkodójának 3 edénye. Mindegyiken ugyanaz az ábrázolás van. A király szerekbe írt neve felett a sólyom látható, jobbra tőle pedig egy keselyű Nekbet. Egyik lábával az országegyesítés hieroglifát, a szemát markolja, a másikban sendgyűrűt tart. Itt látjátok az egyik edényt, és az itt látható ábrázolást kinagyítottam ide. Itt van a Nekbet keselyű, az országegyesítés hieroglifa és a sendgyűrű. Ez pedig ugye Hassehemnek a szerekbe írt neve. A legfontosabb királynői jelvények a keselyű fejék és a homlokon ülő Ureusz. Ezek a 2 országrész címeristennőire és egyben a király isteni anyjaira, Nekbetre és Uadjetre utalnak. Először a 4. és 5. dinasztia idején kizárólag a király anyja viselte őket, később a keselyű fejék az anyaság szimbólumává vált, és ezzel egy időben számos anyaistennőnél is megjelenik. Például Ízisz és Mut. A 6. dinasztiától a király főfelesége, mint leendő királyi anya, szintén elkezdte viselni a keselyű fejéket és az Ureuszt. Ez a korona az egyiptomi történelem során egészen a fáraókor végéig a királyné egyik jellegzetes fejéke volt. Egy egyiptomi alabástrom szobortöredéken figyelhető meg először a keselyű fejék, ez látható a képen, amely Kefrén, a 4. dinasztia uralkodója volt, piramisának közeléből került elő. Elképzelhető, hogy királynét ábrázol, de az is lehetséges, hogy istennőt örökít meg. Lipcsében őrzik. Az 5. dinasztia uralkodója volt Szahuré. A piramis templomában nő alakban örökítették be meg Nekbetet,
amint a királyt szoptatja. A pervers szentély is ott van az alakja felett. Ahogy Alsó Egyiptomnak, úgy Felső Egyiptomnak is volt egy ősi szentélytípusa, ez a perver, vagyis nagy ház. Feltehetőleg az istennő szentélye volt Nekhebben, amely Felső Egyiptom szentélytípusává vált. Itt láthatjátok Nekbetet a keselyű fejékben, amint Szahurét szoptatja. És ez pedig a pervers szentély, töredékes a táblázás, ezért ide tettem a hieroglifát is, hogy jobban látszódjon. Szahuré piramis templomában az oszlopos udvardíszítő pálmaleveles oszlopok dekorációjában is megjelennek a király nevét védelmező címeristennők. A déli oldalon lévő oszlopokon Nekbet, az északi oldalon lévő oszlopokon pedig Uadzset. Nekbet jelzője itt a Nebet Tarsema, vagyis a Felső Egyiptom úrnője. Az oszlopok több mint 6 méter magasak, minden oszlopot egyetlen tömb rózsaszín gránitból faragtak ki, és Asszuánból szállították őket Abuszírba. A Metropolitan Múzeumban került egy ilyen oszlop, ezt láthatjátok itt. És ezen a részen találhatók azok a jelenetek, amiket itt láttok. És itt van Nekbet, amint az uralkodó neve felé tartja az oaszjogart és a sen gyűrűt. És ez pedig a Nebet Tarsema, Felső Egyiptom úrnője jelző. Uadzsetnél a Pejésdep úrnője szerepel, vagyis hát a Pejésdep városok. Az istennő a piramis szövegek több mondásában is szerepel, nézzük meg ezek közül néhányat. Nekbet a 6. mondásban Nuttal az égistennővel azonosítják, és a király anyjának nevezik. A piramis szövegek az ókori Egyiptomból ránk maradt legősibb vallási szövegek gyűjteménye volt. A királynak a túlvilági életével foglalkozik. Az 522-es mondásban Nekbet az egyik, akit kérnek, hogy nyissa meg az utat a király előtt. A piramis szövegek 412-es mondásában a király anyja, aki tehén alakot is ölthet, itt nem nevezik konkrétan a nevén, kultuszközpontjára utalnak. Ezt láthatjátok a dián. Anyád a nagy vad tehén, aki Nekhebben lakik. A fehér korona, a királyi fejék, akinek hosszúak a tollai, akinek lelógóak a mellei. Szoptat téged, és nem választ le téged. Nem királyi temetkezésekben, az első átmeneti korban jelennek meg a két úrnő amulettek. Az átmeneti koroknak azokat nevezzük, amikor az ország több része szakadt, nem volt egy kézben a hatalom. Szinte kizárólag aranylemezből készítették ezeket az amuletteket, és úgy örökítették meg Nekbetet és Uadzsetet, ahogy a királyi titulatórában is láthatóak, vagyis mint keselyű és kobra egy-egy kosár tetején. Ezt követően úgy tűnik, hogy hosszú ideig nem készült ilyen típusú amulett, a szaiszi korban helyezik el őket újra a mumiákon, és ekkor már fajanszpéldányok is vannak. A királyi család temetkezéseiben a középbirodalom idején is előfordul a két úrnő amulett, méghozzá ilyen amulettláncok formájában. Ezt a nyakéket Knumit hercegnő mumiáján találták meg, amulett elemek is láthatóak benne, a két sor aranygyöngy között. 10 amulett van a középen látható An hieroglifa mindkét oldalán. Ez egyébként a békényt jelentő Hotep hieroglifa felett van ábrázolva. Mármint az An itt van. Az amulettek sorában ott van a kosáron ülő keselyű, Nekbet és a kobra Uadzset is. Az amulettek aranyból készültek, féldrágakő, karneol, türkiz és lazúrkőberakással. Második Amenemhat piramis körzetében 1894-ben Jacques de Morgan vezetett ásatás során találták meg Knumit és Ita hercegnő érintetlen sírjait. Innen származik ez a nyakék. Első Amenemhat Szehotepi Brélisben álló piramis templomában származik ez a mészkőtöredék, amit a képen láttok. Az Uadzsetről szóló videóban már volt, de most Nekbet istennő alakját nagyítottam ki. Ugye az uralkodó szerünnepét örökíti meg a jelenet egy szimmetrikus kompozícióban. Az ünnep során első Amenemhat rituálisan bizonyítja, hogy még mindig életerős, alkalmas az uralkodásra. Anubis és a begdeti Hórusz az íret hieroglifáját nyújtja felé, illetve Anubis oaszjogart is. Balra Nekbet Felső Egyiptom
vagyis dél védőistennője, jobbra pedig Uadzset, Alsó-Egyiptom északvédőistennője áll. Az ország egységét fejezik ki. Itt látjátok Nekbetet, és itt a kinagyítva. Ez a harmadik Sesostris rózsaszín gránit kőtömbje, amelyet Karnakban, a Szabadtéri Múzeumban fényképeztem. Nekbet az uralkodó szerekbe írt Hórusz nevét védelmezi, míg két kobra a kartusba írt Felső és Alsó Egyiptom királya nevet. Itt láthatom. És Netjer-Heperu Hórusz név, ami azt jelenti, hogy isteni alakú. Nem csak a király számára biztosított védelmet az istennő, Nekbet gyakori jelzője az Aut-A, akinek a karjai kinyújtva vannak. Ez kiterjesztett szárnyaira és oltalmazó szerepére utal. A második átmeneti korra datált anya és gyermek papíruszban, melyben bajelhárító varázsmondások gyűjteménye és 3 recept szerepel, a füleket a két úrnővel azonosítják. Ez azt jelenti, hogy az ő védelmük alá helyezik ezeket a testrészeket, tőlük várják a fül betegségeinek gyógyulását. A berlini 3027-es papíruszt Adolf Erman nevezte el anya és gyermek papírusznak, 2,17 méter hosszú és 15,7 cm magas, egy része hiányzik. Kifejezetten a csecsemők védelmére fókuszál. A képen egy ezüstből, aranyból, karneol és üvegpaszta berakásokkal készült melldíszt láttok. A test és a szárnyak külön darabokból állnak, apró lyukak vannak azokon a részeken, ahol illeszkedniük kell. Kinyújtott szárnyú keselyű formáját ölti, amely Felső Egyiptom védőistennőjét, Nekbetet jelképezi. Senngyűrűket markol, az örökké valóság szimbólumát. A keselyű testétől balra egy ágaskodó kobra látható. Ő Uadzset, Alsó Egyiptom istennője. Elképzelhető, hogy nemesfém karikákkal illesztették össze a darabokat, de az is, hogy kifejezetten temetkezési célra készült, és közvetlenül a mumia pólyához varták hozzá. Tutankamon sírjából ismert egy nagyon hasonló példány, ezt a darabot Théba közelében vásárolták. Hatshepsut vörös kápolnájának egy részletét látjátok a képeken, ami úgy néz ki, hogy ugye ez a középső rész, ezt a középső részt szegélyezi, ez a kettő. Tehát a két istennő a két jelenetnek a két szélén áll. A begdeti Hórusz és Tot megtisztítja Hatshepsut fáraót Uadzset és Nekbet istennő jelenlétében. Ahogy említettem, ők szegélyezik a jelenetet. Itt van Nekbet, és itt van Uadzset, és ha megnézitek, igazából teljesen ugyanúgy néznek ki, a keselyű fejéket viseli mind a kettő. Ánkjelet tartanak az egyik kezükben, a másikban pedig papíroszjogart. Pálmaoszlop, vagy pálmajogart tartanak, ez az évek jelölésére szolgál. Itt szintén Hatshepsuthoz köthető Deir el-Bahariban egy csodálatos templom, és annak az egyik ábrázolását látjátok, ahol Nekbet jelenik meg, egyrészt kiterjesztett tárnykeselyű alakjában, másrészt pedig mint kosáron ülő keselyű. Ugye itt lenne a Hatshepsut fáraónőnek az alakja, amit kivéstek, ez pedig itt a neve lenne. És az egyik keselyű a fáraónőnek az alakját védelmezi, a másik pedig a nevét. A színekből azonnal sejthető, hogy itt nem egy közönséges keselyű jelenik meg. A fehér, a kék és a piros az ezüstöt, a karneolt és a lazúrkövet idézi meg. Az új birodalom korára és azon belül a 19. dinasztia idejére datálják a leideni
348-as papíruszt, amelynek 30-as mondásában Hathor és más istennők társaságában Nekbet fájdalommentes szülést biztosít. Ikonográfiáját tekintve a keselyű az istennő legkorábbi ábrázolásai formái között szerepel. Gyakran tartja karmaival vagy fogja közreszárnyaival a sendgyűrűt. Megjelenik nő alakban is, általában keselyű fejéket, a fehér koronát, vagy kettős tollal kiegészülő fehér koronát visel a fején. Az ikonográfiai összeolvadás a másik címeristennővel nála is megfigyelhető, így az új birodalomtól kobra alakban is ábrázolták, fején a fehér koronával vagy napkoronggal. Keselyű vagy oroszlánfejű nőként a későkortól jelenik meg, majd a görög-római korban oroszlánfejű kígyóként is ábrázolták. A Kargó oázisban található Hibisz templomban, ezt Amon tiszteletére kezdte el építetni II. Pszamettik, de a relief dekoráció nagy része első Darius idejére datálható. A Hibisz templomban megjelent Nekbet, mint solyomfejű nő, a fején a napkoronggal. Itt a Szetau istentartó szobrát látjátok, az új birodalom korában a 18. dinasztia idejéről, és ezt a Louvre-ban őrzik, ezt a mészkőszobrot. Szetau Amon templomában töltött be különböző hivatalokat, és a szobor feliraton többször is Nekbet istennőhöz fordul, fohászkodik, tehát valószínűleg, hogy itt a kígyó, akit látunk, az Nekbet. Itt is itt van a neve, illetve ugye itt is, ahol mutattam. Ezt a jelenetet szintén láthattátok már Uadzsetnél, első széti Abidoszi templomában van. A jelenet címe Hórusz Ízisz fia felső Egyiptomot alsó Egyiptomhoz köti. Fia Menmaatré trónja alatt örökké. Első széti trónon ül Uadzset és Nekbet istennő között, akik védelmezik és támogatják őt. Miközben a solyomfejű Hórusz és az Íbiszfejű Tot összekötik a két ország címernövényeit a trón alatt. Nekbet az uralkodóhoz intézett szavai a következők. Két karom átölel, tested védelmében, két ország ura, Menmaatré. Ez pedig a Karnaki templomból származik, ez a jelenet a Hiposztré csarnokból. Második Ramszesz megkoronázását látjátok rajta. Tot kezében van a vörös korona, és ő Uadzset mögött áll, Hórusz kezében pedig a fehér korona, ő Nekbet mögött áll. A két úrnő egyébként nem mindig van jelen ezekben a koronázási jelenetekben, de olyan is van, amikor csak ők ketten végzik el a koronázást, majd ilyet is fogok mutatni. Itt látjátok, tehát második Ramszesz trónon ülve a két úrnő között, és ez itt Uadzset, ez pedig Nekbet, és itt vannak a koronák, a fehér korona az nagyon szépen kivehető, a vörös korona az töredékes, de itt van. Ez a jelenet szintén Karnakban található, harmadik Ramszeszt látjátok rajta, amint bor áldozatot mutat be Nekbet istennőnek. Látható, hogy az istennő egy kobrafrízzel díszített szentében áll, a kezében papíruszjogart és ankot tart, a fején pedig a keselyű fejéket, illetve a kettős tollal kiegészülő fehér koronát viseli. Egy hasonló képet mutattam már Uadzsetnél esetében is, de az Ptolemaios-kori templomból volt, ez pedig most korábbi, ez harmadik Ramszesznek a temploma Medinet Habuban, és a kapubejárónak a mennyezetét látjátok. A begdeti Hórusz napkorongjáról lóg le két istennő, itt, illetve a kép szélén jobb és bal oldalon a király kartusát védelmezik. Ez Nekbet, és ő is Nekbet, ez Uadzset, és ő is Uadzset. A mennyezetnek a további részén a Nekbet keselyük terjesztik ki szárnyaikat. Ezt be is jelöltem itt.
Az amulett dekrétumok, ezek hieratikus papíruszok, amelyekre isteni jóslatot írtak fel, amely egy adott személynek ígér különleges védelmet. A személy ezt foglalatban ékszerként viselte. A harmadik átmeneti korra jellemzőek. Negbet is azon istenek közé tartozik, aki az ilyen dekrétumokban védelméről és jó akaratáról biztosítja az amulett viselőjét. Szerepel egy gyógyító szobron, amelyen a fáraókor késői szakaszában skorpiócsípést és kígyómarást gyógyítottak az egyiptomiak. Ezen keselyű fejű, fehér koronát viselő nőként ábrázolták, aki íjat és nyilat tart a kezében. A görögök az ő szülés istennőjükkel, Eileithyával azonosították. Római megfelelője pedig Lokéna volt. Ezen a dián egy 22. dinasztia korabeli koporsót láttok, amelyen Negbet istennő is látható. Hor-a-Uaszheb koporsója Abidoszból került elő. Ő tömjén hordozó volt Honsu Karnaki templomában. Egykor istenszakát viselt, az volt a koporsón, de ez mára elveszett. A szem és a szemöldök berakásos technikával készültek, és ettől életszerű az arc. A vörös szín a férfiakra jellemző. Hosszú parókája sárga és kék csíkos, ez az aranyat és a lápiszlazulit imitálja. Virágszirmokból fűzött fejpántot visel. Hatalmas virágszirmokban álló uzetkalé borítja a mellkasát. Alatta istenek sokasága látható. Negbet és Uadzset a koporsó alsó részén kapott helyet, itt, és ezt ki is nagyítottam. Itt azt látjuk, hogy Sóisten felemeli a napbárkát, felette lebeg Negbet istennő, jobbra és balra pedig Uadzset látható szárnyas kígyó formájában. A 22. dinasztia korabeli koporsók között olyan is van, ahol a vállon kapott helyet keselyű istennő alakja. Itt látjátok Negbetet, Uadzset, kétszer. Ez egy 25,8 cm magas rézötvezetből készült szobor, mely fogadalmi ajándék volt Negbet istennő számára, a Louvre gyűjteményében van. A késő korra azon belül a 26. dinasztia idejére datálják. És ez pedig a másik koronázási jelenet. Negbet és Uadzset megkoronázza 12. Ptolemaioszt, Horszemszú, vagyis az idősebb Hórusz előtt. Ez a jelenet Komombóban van. Ezt a templomot egyébként két istennek szentelték, a déli részt Szobek krokodil és termékenység isteni, az északi rész pedig az idősebb Hóruszé. Ptolemaiosz kori, de a római korban még hozzáépítettek. És most Negbetnek a kultuszközpontjába fogunk ellátogatni. Ez a Nílus jobb partján található, Edfutor körülbelül 15 km-re északra. Napjainkra nem sok maradt fent, régészeti leletek az ókori Egyiptom minden korszakában megtalálhatók itt, az őskortól a görög-római korig. A várost körülbelül masszív agyaktégla-falak még mindig állnak, ezek körülbelül 520-590 méter területet ölelnek fel. Ezen belül keleten állt az istennő szintén kerítőfallal elkerített főtemploma és annak melléképületei, köztük egy születési ház és egy szántó. Tehát ezek itt a városmaradványai, és ezen belül ez a rész van itt kinagyítva, állt a Negbetnek a temploma, és itt van a szántó. A napjainkban látható maradványok a fáraó kor végére datálhatók, a legkorábbi kőtömbök viszont a középbirodalom idejéről származnak. A 13. dinasztia egyik királyának, harmadik Szobekhotepnek a bárka szentélyéhez tartoztak. Az új birodalom korában és később is számos uralkodó folytatott itt építkezéseket. A 18. dinasztia egyik uralkodója, második Amenhotep templomot építtetett az istennő tiszteletére, vagy bővítette egy már meglévőt, és az alapítási depozitból az agyagedények mellett előkerültek fajanszfülek, szemek és termékenységi figurák is. Itt láthatjátok a
második Amenhotep templomot. A nyugati oldalon állnak a második Ramszesz által Tot tiszteletére épített kisebb templom maradványai. Ezeket a templomokat sajnálatos módon egyébként a 19. század elején bontották vissza szinte alapjaikig, hogy a homokkőtömböket a környék modern épületeihez használják fel. A városfalon kívül attól északra állt egy harmadik Thotmesz által építetett templom, keletre pedig egy Nektanebosz által emelt. A sivatagi vári bejáratánál harmadik Amenhotep temploma van. Itt van ez harmadik Thotmeszé, Nektaneboszé, és ez pedig harmadik Amenhotep templom. Napóleon egyiptomi expedíciója idején a Nekbet és Tot templomából még viszonylag többet lehetett látni. Ők így örökítették meg. Ez egy talapzaton álló keselyű fából faragott szobra, ugyanaz a szobor van mind a két képen, csak különböző szögből. Feketére festették, a tollazat és a fej részleteit pedig sárga festékkel mintázták meg. Nem hordoz feliratot, ezért lehetetlen meghatározni, hogy melyik istennőt ábrázolja, de azért mutatom mégis, mert elképzelhető, hogy egy fogadalmi ajándék Nekbet istennőnek. 1938-as belga ásatások során ugyanis két ehhez hasonló szobor került elő El-Kab városából, az istennő templomától délre található alapozásból. El-Kabtól keletre a vári bejáratánál harmadik Amenhotep egy szentélyt építetett Nekbet tiszteletére, amely ma is áll és látogatható. Viszonylag éppen megmaradtak a jelenetek és a festés is. Itt láthatjátok az alaprajzát. És egy olyan jelenetet választottam, ahol a harmadik Amenhotep Nekbet istennő előtt mutat be tisztító és füstölő áldozatot. Az istennő keselyű fejéket és a kettős tollal kiegészülő fehér koronát viseli. A jobb kezében uaszjogar tart, a bal kezében pedig Ankh hieroglifát. Egyébként itt is ő van az uralkodó felett. Ez pedig Uadjet, és itt Amon-Ré mutat, vagy Amon-Ré nyújtja az életet a fáraó számára. Az új birodalom korában azon belül a 18. dinasztia idején élt Paheri, El-Kab és Eszna kormányzója, akinek sziklába vájt sírja itt El-Kabban található. A bejárat mellé egy Nekbethez szóló himnuszt véstek, akit itt a völgy szája úrnőjeként tiszteltek. Hódolat, ó völgy szárnya úrnője. Az ég úrnője, az istenek úrnője. Gyönyörű kormányrúd annak, akinek nincs kormánylapátja. Aki ítél az égben és a földön. Szép csillag, láthatatlan, kivéve a jó időket. Itt pedig Szetau sírjából láthattok két részletet, egyrészt Szetau és a felesége áldozati asztal előtt, és a másikról pedig mindjárt szó lesz. A 20. dinasztia idejéről Nekebben fennmaradt egy Szetau nevű férfi sírja, aki Nekbet főpapja volt 3. Ramszesz és 9. Ramszesz uralkodása alatt. Falain megörökítették, ahogyan a keselyű istennő bárkaszentélye hajóval észak felé utazik, hogy részt vegyen 3. Ramszesz szedünnepén, amelyet a 29. uralkodási évben ünnepeltek. Ez olyan különleges alkalom volt, amelyen Egyiptom összes istene és istennője részt vett Per-Ramszeszben, ahol a király ekkoriban székelt. Per-Ramszeszt azt még 2. Ramszesz alapította a deltában, a modern Kantír közelében. Az istennő hajójának órát két antilop vagy oriszfejek díszíti, és az istennő vörös szentélyét hordozza a bárka. A szentély tetején a keselyű figurája ott látható, kékre és zöldre festették, a lábait pedig fehér színűre. Szárnyain piros szalaggal vannak átkötve. Elképzelhető, hogy egy az istennő manifestációnak tartott élő madarat ábrázoltak itt. A hosszú utazás, amely során elkísérték istennőjüket Egyiptom távoli északi részébe, a királyi székhelyre, a főpap is felesége pályafutásának csúcspontja lehetett.
ezzel véget is ért a videó. Köszönöm szépen a figyelmet! Ha tetszett a videó, akkor kérlek, hogy kedveljétek. Aki ír a megadott e-mail címre, annak meg fogom küldeni a PPT-t. És ha holnap ellátogattok a weboldalra, akkor az istennő kiegészített leírását is el tudjátok olvasni. Ha kérdésetek van, tegyétek fel hozzászólásban, meg fogom válaszolni. Ha szeretnétek értesítést kapni, hogy új videó jelenik meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm szépen még egyszer a figyelmeteket, sziasztok!